És ha minden igaz, újra élő adásban vagyok. Hello, hello, sziasztok kedves barátaim! Én Jani vagyok, és ez a Maja Games, köszöntelek benneteket. Itt tartunk a Victoria, ja Istenem, megszokásból már kezdem itt a Victoriát, de nem itt tartunk, hanem ugye Europa Universalis 4 játékkal fogunk játszani, ugye közösségi megszavazásra. Szóval ezt a játékot hozom el nektek most ide TikTokra élő adásba. Szervusz András, szia! Üdv újra itt! Sziasztok újonnan érkezők, sziasztok! Na szóval ezt a játékot hozom el nektek, alapjátékról beszélünk, ahogy láthatjátok, semmi nemű DLC-m nincs, meg itt van egy pár darab ilyen akár micsoda, szóval egy zenepak, meg egy nem tudom milyen pak, egy kicsit visszaveszem, úgy érzem a játéknak a zenéjét, vagy hangerejét, vagy nem tudom, de körülbelül szerintem ez így jó lesz. Még egy kis finom hangolás működik, meg azt nézem meg majd még, hogy a chat az hol fog elférni úgy ténylegesen. Sziasztok, szervusz Bence, szervusz, szia, üdvözlök minden újonnan érkezőt. Sziasztok! Na szóval ezzel a játékkal fogunk játszani, ez lesz az új live tematikája, az Europa Universalis 4, és természetesen Magyarországgal fogunk játszani, mert hogyha már egy új játékot kezdek, és a magyarokkal van lehetőség játszani, akkor természetesen az fog menni itt az élő csatornán. No, lássuk csak, hogy mik a tervek. Igazából nagy tervek nincsenek, játszani szeretnék egy jót. Szóval a magyarokra rányomok, sima normál mód, tehát semmilyen hú de basszus. Ja, elvileg Game Option-be, nem Game Option-be, hol lehet állítani a... Hú gyerekek, elfelejtettem már a játékot, na itt van. A Game Difficulty, szóval igazából gondolkodtam rajta, hogy esetleg egy kicsit átállítsam a játékot, így van. Szervusz, fekete szakál! Szia! De örülök, hogy itt vagy, de rég láttalak. Így van, EU4-jel fogjuk kezdeni az új játék, az új stream. Szóval, ugye, amit a közösség megszavazott a Discordon. És üdvözlöm az újonnan érkezőket is. Szervusz Kris, szervusz Marcel56, sziasztok! Na itt van a Game Difficulty, gondolkodtam rajta, hogy esetleg én variálok rajta, de most az, hogy a lakkot átállítsam esetleg mondjuk nem historikusra, hanem randomra, mondjuk azt szerintem talán egy tök jó dolog lehetne, egy kicsit meg zabarintjuk magát a játékot, tehát nem itt a történelmi, ténylegesen nagy dolgokra megyünk, hanem randomra állítjuk a Lucky Nation. A többit igazából szerintem nincs úgy értelme állítgatni, szóval én ennyit fogok igazából állítani, természetesen a magyarokkal, nem is húzom tovább az időt, vágjunk is bele az első részbe. Nagyon szépen köszönöm a lájkokat, és üdv az újonnan jövőknek is, hello, sziasztok! Nagyon rég nem játszottam úgy ténylegesen a játékkal, szóval nézzétek el nekem, hogyha bénázok. Régen nagyon sokat játszottam vele, nagy kedvencem volt, volt alkalmam már kipróbálni a játékot full pack DLC-vel is, szóval rengeteg mechanika ki fog maradni a játékból, így hogy nincsenek DLC-k, de szerintem attól függetlenül így is egy tök jó játszható kis játék. Kérdésem az lenne a nézőimhez, hogy a játéknak a háttérzenéje nem túl halk az én hangomhoz képest? Vagy jó ez így nektek? Segítsetek nekem egy kicsit kérlek, mert akkor finom hangolok még rajta. Most ugye olyan hú de zene nem megy, de hogy mégis szerintetek jó ez így, vagy nem? Máté, szerbusz, szia! Én miniszterem és sas szeműm, ugye annó a Hohenzollereknek a Victoria 3-ban. Krisi, szervusz, szia! Hát természetesen Dave, hogy Fight Trianon.
Természetesen. Hát meglátjuk. Itt ugye 1444-től megy a játék, ha jól emlékszem 1820-ig, de majd kövezzetek meg, ha nem így van. Patrik, szervusz, szia, Krisi, neked is üdv újra itt. Sziasztok, és az újonnan jövőknek is sziasztok. Szóval, jó hallatszódik a hangom így a játék hangerejéhez képest? Állítsak rajta még szerintetek? Kellemesen szól a játéknak a hangereje, így most a zene, a hangomhoz képest? Én azt látom, hogy elvileg igen. Szerintem jó. Hát teljes végigjátszás lesz, tehát teljes kampányt nyomunk végig, meglátjuk, de... Na, Máté is és Patrik is azt mondja, hogy jó. Jó, király, oké, akkor elvileg belőttem mindent. Na, akkor lássuk csak, nézzük át így a játékot egy kicsikét. Ugye bal oldalt, köszönöm Kris neked is a választ, ugye bal oldalt megy jelenleg a chatem. Egy Cover the Only Challenge-et, Ádámocska. Na, csak is kizárólag lovassággal nyomulunk. Na, az is egy érdekes gondolatmenet amúgy. No, lássuk a chatem bal oldalt alul pörög. Mit takarhat ki, mit nem takarhat ki. Na lássuk. Igen. Tehát itt a játékban bal oldalt vannak leginkább a dolgok, meddig megy fel a chat. Mert azt lehet, hogy akkor a chatet azt mindjárt kezdésből átpakolászom. És szerintem át lesz pakolászva. Jó. Na, hova rakjam át? Ide. Szerintem a chatet ide fogom áttenni. Aztán bízom benne. Hát nem feltétlen nagyon látszik, azt tudom. Csak most még ugye finom hangolok, mert nem volt időm az a baj, hogy mindent belőni kezdésből. És ugye azt nézem, hogy ugye itt a menürendszere a játéknak ugye bal oldalt van leginkább. Tehát ugye itt van minden. És hogy ne takarjon ki esetleg semmit a chat, lehet, hogy bár mondjuk most igazából mondjuk ezeket leszámítva. Igen, DLC-k nélkül. Nincsenek meg a DLC-k sajnos. Sajnos nincsenek meg a DLC-k. Alapjáték. Alapjáték. Jó. Akkor... Itt meg ugye nem fogok tudni... Aha, értem. Tehát ami eddig mechanika működött, akkor az most itt nem fog működni, mert folyamatosan menni fog akkor a térkép. Na, azt hogy tudom kiküszöbölni? Ezzel? Ezzel. Nagyon jó. Jó, és akkor itt. Nehéz lesz, nem probléma, nehéz lesz. Állítgatom a chatet, meg ilyesmit, szóval mindjárt folytatjuk a játékot. Hova rakjam a chatet? Ne legyen útba. Rakjam középre. Megnézzük középen. Mondjuk. Nem is középen, csak mondjuk itt. Mindjárt. Úgy itt jó lesz. Na, lássuk csak. Aj, Istenem, játék, ne izéljé már. Na, oké. Antoni, szervusz. Europa Universalis 4. Ez a negyedik része a játéknak, ugye már kint van az 5, azért nem 5-tel játszok, mert a egyszerűsége nincs meg az 5. Aha, és akkor ott jön föl középen a chat. Az igazából még jó is lehet. Csak közelítek, háborúzgatok, talán nem zavar annyira. Nem csak azt figyelem, hogy ahogy jönnek az emberek, és üdvözlök mindenkit, sziasztok itt a Maja Gamesnél, hogy nagyjából zavarhat-e mondjuk ebből a távolságból háborúzni. De fontos, hogy oroszokkal legyél jobban, mert van esélyed megszerezni az orosz trónt. Igen, ez régen egy gondolatmenetem volt nekem is, amikor játszottam, hogy itt Novgoroddal jóba lenni, és ami vagy Moszkvával, most na mindegy is, ne értitek, vagy ez vagy az, és akkor amikor itt elkezdődik itt a cárságnak a tényleges kialakulása, akkor akár rá lehet feküdni a trónra. Nem. Szervusz Boton! Szia! Üdv újra itt. Nem lesz jó. Nem lesz jó.
Játékmechanikában nem lesz jó, hogyha középen van a chat. Jó, hölgyek, urak, állítgatok még egy kicsit, mindjárt itt vagyok. Ezt épp húzni nem tudom. Úgy, legyen itt. Na, itt lesz akkor. Na, mit szóltok? Mit szóltok? Talán... Sziasztok, sziasztok. Talán itt lesz a legjobb. Mert hogyha állítgatok is bármit, akármit, akkor talán nem takar ki mindent, és hogyha lejjebb is megyek, akkor ugye ugyanúgy tudom mutatni a dolgokat, akár a questekbe, itt ezeket a dolgokat tudom, hát szerintem az ott jó lesz. Na mit szóltok? Szerintetek ott jó lesz a chatnek a feje? Hogy ha ott megy, egy ilyen kompromisszumként? Nagyságrendileg szerintem ott jó helyen van. Itt is, így úgy van, tudok. Az a baj, hogy középen, hogyha háborúzok, bármit csinálok, nagyon fölugrik ide középre. És az a baj, hogy kisebbre nem tudom venni a csetet. Milán, szervusz, szia. Jó, jó, köszönöm szépen a segítséget. Na, lássuk csak, 1444. november 11-én járunk. Ugye uralkodónk meghalt, ha jól emlékszem történelmileg, javítsatok ki, hogyha tévedek, de ha jól emlékszem történelmileg, ugye egy lengyel-magyar personálunió volt, ugye, és nem emlékszem pontosan, de a törökök ellen volt ugye a háborunk, ugye, ami itt is van, hogy ugye békeszerződésünk is van, és ugye a magyar-lengyel uralkodó életét vesztette, és ugye ezért van interregnum a lengyeleknél is, és Magyarországnál is, ugye megy a királyválasztás, ugye Hunyadék idejében járunk. Így van, ja, tényleg, és igen, a cseheknél is ugye megy az interregnum, így van, egy 3-as volt, így van, Máté, köszönöm szépen. Szerbusz, szia, de rég láttalak, örülök újra, hogy itt vagy te is. Jó, tehát ugye itt tartunk, ugye az oszmánokkal volt a háború, és ugye itt van mint Hunyadi, mint hadvezérünk elvileg, így is van, itt van Hunyadi, mint hadvezérünk, és hát jelenleg itt tartunk így az országban. Jó, az biztos, hogy itt én összevonom itt a hadsereget, és az biztos, hogy nekem ez nem kell automatikusra, de én az erődrendszert úgy leállítom, mint akinek kötelező kezdésből. Na jó, lássuk csak egy kis egy kis kezelőfelület, egy kis társai. No, egy kis mini tutoriál így gyorsan. Így van, a Jagelló ulászlónk halt meg. Igen. Igen, köszönöm szépen, Máté. Igen, így van. Na, egy kis kezelőfelület. Ugye a játék hogy is néz ki valójában? Pénz, nem kell túl sokat magyarázni, manpower, nem kell sokat magyarázni, sailors, vagyis a tengerészek, azt se kell szerintem túl sokat magyarázni. Stabilitás, korrupció, ahogy megy fölfele, úgy drágul minden. Az infláció is le van követve itt a játékban, megmutatom majd. Prestige, tök jó, minél több van, annál több bónusz, minél kevesebb van, annál több mínusz. Legitimitása az adott kormányzatnak, jelen esetben királyság vagyunk, ugye minél kevesebb van, annál kevesebb bónusz, tehát stb. És a rivalizációs, tehát ez a power projektoros dolog, 50 fölött ugye kapunk egy adminisztratív, diplomáciai és katonai technológia pontot. A játék az Europa Universalis 4 a régi motorosok között és az újaknak is mondom. Lényegében úgy szokták nevezni, hogy úgymond ezt a mana rendszert használja a játék, ami azt akarja, hogy bármi nemű tartományt, hogyha fejleszteni akartok, rákattintotok ide egy tartományra, akkor itt van, hogy adminisztratív pontból, diplomáciai pontból és katonai pontból lehet növelni a tartománynak a fejlettségi szintjét. Ugye az adminisztratívot növelitek azzal. Adózáshoz plusz pénzhez juttok, itt a termelést tudjátok igazából ezzel növelni, és a kereskedelmet is lényegében. A katonainál meg ugye írja is ugye a base manpower-t, tehát ugye a hadrafoghatóknak a számát. Jó, tehát maga így tehát
ezekből a pontokból ez megy. Mi megy még belőle? Itt például lent ide nekem ki van rakva a technológia, így meg lehet nézni, hogy mennyire vagytok lemaradva technológiailag egy másik nemzettől, ugye játék kezdetén vagyunk, itt még mindenki ugye egyenrangú jelenleg a játékban. Ha megnézzük a kormányzati formánkat, itt van, hogy 3-3 pontot kapunk havonta, ha jól emlékszem, havonta könyveli el nekünk a pontokat, és lehet fölvenni tanácsadókat, mindenféle érdekes tanácsadót, akik még pluszba tudnak bónuszpontokat adni. Ha jól emlékszem, nincs kifejezetten megszabva egy határ, hogy mennyi a maximum, amivel lehet per hónap pontokat kapni, viszont 999-nél többet egyik ágból sem tudtok elraktározni, tehát akkor kötelező elkölteni. Jó. Na, ez itt viszont így nekem nem tetszik. Úgy, gyere vissza játék. Úgy, köszi. Jó, government, itt lehet a lakosság elfogadását is kezelni, és magát a reformokat, amivel szépen haladunk majd a játékban. Rengetegféle reform van, ahogy fölmegy majd a pont, és akkor lehet itt majd válogatni közülük, meglátjuk majd, hogy fog ez egyből menni. Rendben van, Sense, nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltál, és hogy megosztottad az élőadást. Nagyon szépen köszönöm, várlak vissza legközelebb is. Szia! És nagyon szépen köszönöm a lájkokat, köszönöm a követéseket, köszönöm, hogy itt vagytok, és hogy érdeklődtök az egész dolog iránt. Üdv mindenkinek a Maja Gamesnél. Na, tehát így nagyjából ez így ennyi. Diplomácia, hát azt sokat fogjuk majd még látni, rengeteg minden, szövetség, befolyási dolgok, kapcsolatok javítása, dinasztikus dolgok, Spy Network, tehát azzal is lehet itt azért szépeket bohóckodni. Érdemes amúgy képíteni egy jó kis Spy Networköt az ellenségnél, mert hogyha jó Spy Networköd van, akkor ostromokra meg stb. Mondjuk háború idején egy bónusz kapsz rá, mert ugye ki van építve a kémhálózat, mert egyszerűséggel. Jó? Economy, lehet itt eladni hajókat, gifteket küldeni, felajánlani, mi az már? Mondjátok már. Hitelt egy országnak, vagy csak eladni provinciát. Tehát amúgy alapesetben a játékban, az alapvető játékban is rengetegféle fajta dolog van. Military access dolgok, katonai, szárazföldi és tengeri hozzáférések. Nagyjából diplomáciában körülbelül ennyit akartam megmutatni. Economy. Az economy az egy kicsit érdekes történet itt az EU4 játékban. Itt tudod növelgetni jobbra-balra a hadseregnek a fenntartását például, hogy mennyire legyen fenntartva. Tudod ugye a fleetet is, tudod a korrupció ellen, hogy mennyire küzdjél, azt is tudod. A hittérítőknek, a misszionárisoknak a fenntartása, és ugye a kolóniának a fenntartása. Itt leírja, hogy mennyiből, miért és hogyan jön össze a lóvé, ennyi a totál bejövő, ennyi a totál elköltő, ennyi pénz a havi büdzse pluszba. Ki lehet vetni háborús taxot, ami írja is, hogy 2 katonai pontba kerül havonta, ami ugye ezt töveli meg, fenntartási költségeket csökkenti, és a zsoldos hadseregnek a bérét is csökkenti 5%-kal. Trade. Na, a kereskedelem az egy igazán érdekes dolog itt az EU4-ben, nem feltétlen van túl gondolva a játék, tehát hogy is működik. Lényegében a kereskedelmi rendszer a játékban az úgy működik, ez egy tök jó dolog, itt rákattintottam ide a térkép megjelölésre, hogy fix központokkal játszik a játék. Ugye DLC-kkel stb. Az új világban ugye random új világot is lehetne generálni. Nekem most ugye az eredetileg történelmileg és ma is ismert földbolygó lesz majd a játékterem. És tehát ilyen kereskedelmi központok vannak, mint ahogy láthatjátok, nekem itt van például Pest. Ugye itt van Ragúza, Velence, stb. Jó, a lényege a kereskedelemnek az, hogy ahol neked a fő központod van, ugye jelen esetben nekem Budánál itt, hogyha ide rákattintotok, akkor, hogy hol szeditek be a lóvét, és nektek azt kell elérni, hogy a lehető legtöbb
pénz erre terelődjön ebbe a központba. És minél több pénz van ezen a piacon, annál többet tudsz beszedni. Ezt többféleképpen meg lehet csinálni, lehet az, hogy ugye itt van egy terelési mód, hogy ugye itt én nekem pont ez van bekattintva, hogy Ragúzából, ahogy beérkeznek a lóvék, szépen terelem át ide Pestre az enyémbe, vagy például innen a krími kereskedelmi központtól terelem át, jó? Tehát a kereskedés és a lóvénak a nagyja a játék közepétől számítva igazából a kereskedelemből fog jönni, szóval így gondolkodjatok, jó? Tehát terelés van. Tehát folyamatosan terelés. Ezt persze lehet úgy is csinálni, hogy most itt vagyok Ragúzába, vagy mit tudom én, igen. Tehát például itt vagyok Ragúzába. Ugye Ragúzából indul erre egy útvonal, meg indul ugye Velence felé. Velence ugye az egy végközpont, érdemes majd megszereznünk akár háború útján, mert azért az is egy jó kis pénzt tud majd hozni. De például nem vagytok hozzáférve ehhez, de mondjuk most mondok valamit, Egyiptommal játszott, vagy mi az már, Egyiptommal jóba vagytok, stb. Vannak itt kereskedelmi dolgaitok, akkor azt mondjátok, hogy Egyiptomból kezded el átterelni Ragúzába a lóvét, mert Ragúzából meg áttereled tovább a saját központot felé. És így is tudsz miért Victoria 3 van kiírva? Miért Victoria 3 van kiírva? Tronkotró, szervusz, nagyon szépen köszönöm a GG-ket. Köszönöm, hogy itt vagy te is. Hát, megváltoztattam pedig. Victoria 3-at ír? Ne idegesítsetek. Tényleg Victoria 3-at ír? Pedig megváltoztattam. Europa Universalis 4, Popular Live, Gaming. Tehát elvileg nekem az élőadásom. Köszönöm Levente amúgy az észrevételt, és üdv neked is itt, a Maja Games-nél. De nem, tehát átírtam. Elvileg átírtam, tehát ezzel nincs probléma. Na szóval a kereskedelmet lényegében így kell értelmezni. Ugye többféleképpen lehet, ugye terelitek, vagy ugye saját tartományaitokon igen durván fejlesztitek a kereskedelmet. A másik, vannak ezek a kis mini trade nótok, ahol természeti adottságokból adódólag jó kereskedelmi lehetőségek vannak, írja is a játék. Ezeket érdemes megszerezni, mert ebből is tök jó kis pénzt lehet csinálni, hogyha fejlesztitek ugyanúgy a tartományokat. Jó, tehát nagyjából a kereskedelem az körülbelül ennyi, amit így szerettem volna róla mondani. Technológia, haladni fogunk pontokból, lehet minél előrébb haladott vagy a technológiában, annál nagyobb majd plusz százalékot fog pirosan írni, tehát annál többe kerül majd a következő technológiának úgymond a megvétele. Aztán ezen belül itt van az Institution, na értitek, na szóval értitek. Na, tehát itt majd jön szépen a feudalizmus már el van terjedve, hála az égnek, ugye abban vagyunk. Jön majd a reneszánsz, jön majd a gyarmatosítások kora, jön majd a nyomtatás, jön a globál trade kora, jön majd ugye a manufaktúra, elkezdődik a mini iparosodás, jön aztán majd hát ezek a kulturális, tehát de hirtelen akartam mondani, a kormányzati reformkor, amikor igazából lényegében már elkezdenek az emberek rájönni arra, hogy hát nem egy királynak kéne fölöttem dönteni, mi lenne, a demokrácia lenne, és a végén a tényleges iparosodás kora, ugye 1750-ben fog majd proccolni, és ugye vezet át minket a 19. századba ugyanúgy a játék, mint amiben amúgy a Victoria 3 is zajlik. Jó, tehát ezeket is érdemes majd szépen bevezetni, mert ugye technológiailag is akkor az ember lemaradt, tehát a kettő együtt jár technológiában, egy technológia és maga ezek az institutionek. Na, másképp nem tudom megfogalmazni. Jó, tehát ezt a kettőt egyben kell kezelni. Ideák, megint egy nagyon jó dolog. Minden országnak külön fix idea rendszere van. Tehát nemzeti ötletei, na közben eszembe jutott magyarul. Nemzeti ötletei vannak. A magyaroknak például, hogy ahogy szépen az ideákat nyitogatjuk és költjük majd el a pontokat, ezt szépen úgy tudjuk kimaxolni. És akkor majd, ha ez megvan, akkor a nemzeti unrestet csökkenti egyel, majd a manpowerünket növeli 20%-kal, egy fegyelmet, hadsereg, ugye a fekete sereg benne van a játékban. A fekete sereg
a pénzverdéknek a reformációja, meg reformálása, bocsánat. Tehát ugye ezt fogjuk megkapni, majd egy kisebb production bónusz, aztán fixen a provinciai trade powerek fognak növelődni 25%-kal, és ugye mivel nagy katolikus nemzet vagyunk, tehát erre a vallásra fogunk majd kapni egy érdekes dolgot, és ha mindenki van maxolva, akkor a lovasságunk lesz erősebb 20%-kal, és a magyar tradíciók miatt a mondjátok már a lovasság és a gyalogságnak az összetétele a hadseregben 25%-kal megnövelődik. Szerbusz, szia! Europa Universalis 4 a játék. Bemutatom, igen. Ja, szerbusz, szia! Üdv újra itt. Igen, hát megpróbálom bemutatni azért a játékot, a legjobb tudásom szerint átadni. Minden végigjátszásom, minden játékban, amit eddig játszottam, próbálom úgy játszani, hogy próbálom magyarázni is, hogy mit, miért, hogyan, stb. És amúgy minden kampányom elején általában ezek, pláne egy új játéknál, de ugye eddig Victoria 3 volt, hogy azért nagyjából a kezelőfeladatot és mindent elmagyarázok. Küldetések. Na ez egy tök vicces dolog. Minden nemzetnek ugyanúgy fix küldetésfája van. Vannak olyan nemzetek, tehát nem nagy nemzetek, most mondok valamit, hogy lemennénk ide Afrikába, majd ha egyszer látjuk Timbuktuba, akkor őnek egy ilyen tök alapvető kis küldetésfája lesz, de például a franciáknak, angoloknak, dánoknak, Moszkvának, Bizáncnak, törököknek, stb. Tehát a nagyoknak. Tronkotro, szerbusz, szia! Újra is, és tényleg köszönöm a GG-ket is. Hoi 4 live-ban nem lesz. Nem lesz. Ezt kérdezted már legutóbb is valamikor, akkor is mondtam, ennek két fő oka van. A Hoi 4-ben vannak olyan megjelenések, ugye a második világháború miatt, amire a TikTok az nagyon-nagyon ugrik, és igen durván le lehet tiltatni a teljes csatorna felületetet pillanatok alatt. És nem merem megkockáztatni, szóval ez az egyik fele, a másik fele kisebbik része, hogy meg sincs a játék. De a nagyobb fele az, hogy nagyon érzékeny a TikTok a második világháborúban történt dolgokra, szóval tök érdekes a dolog, igen, mert itt beszélhetnénk sok minden másról is, hogy akkor miért futok bele a TikTokon olyan dolgokba, amik mondjuk 18 plusz felett lennének. Beszélgethetnénk róla, de utána néztem, stb. Nem kockáztatom meg. Tehát merő egyszerűséggel nem kockáztatom meg, és nem. Tehát live-ban nem fogok Hoi 4-jel játszani. Tehát sajnos nem. Mondom, a kisebb része az, hogy meg sincs a játék. Szerbusz TLS, szerbusz, szia, örülök, hogy itt vagy. Üdvözöllek itt a Maja Gamesnél. CK3 lesz az Europa Universalis 4 után. Pont most szavazta meg a közösség a Discordon, szoros szavazás volt, CK3 és EU4 között lehetett választani, és az EU4 lett megszavazva, szóval most ez a kampány fog zajlani majd live-ba, és akkor utána valószínűleg áttérünk majd a CK3-ra. Jó, na, hol tartottam? Arccal előre? Igen, küldetések. Jó, itt vannak szépen a küldetések, teljesíteni kell a kritériumokat, és akkor szépen lehet haladni a küldetés fával. A magyaroknak amúgy egész korrekt küldetés fája van, lényegében a magyaroknak a küldetés fája arról szól, hogy a Balkánt uralni kell teljes mértékben Konstantinápolyig, tehát erről szól, hogy itt kialakítsunk egy ilyen dunai nagy birodalmat, és van talán egy másik fele is, ha jól emlékszem, és az pedig, nem, az erről szól, kész, semmi másról nem szól. Erről szól. Igen, tehát a magyaroknak a küldetése lényegében erről szól. Jó, oké. Jó, tehát küldetés van. A másik, amit mutatni is akartam, és tök jó, hogy a horvátok Perszán Unióban vannak velem, mert itt van a horvátoknak a küldetésfája is. Tehát például játszhattok akár úgy is, hogy most mondok valamit, vagytok egy kis nemzettel, megszereztek egy nagyobb nemzetet, vagy fordítva, vagy ilyesmi, és a másik alárendelt országnak a küldetés fájával is együtt játszol és csinálod, és mondjuk például összerakod, mit egy Kasztíliát megszerezni Perszán Unióba, de Kasztíliának mondjuk a küldetés fája például az, hogy ugye Ibériát, az ibériai félszigetet uralja, és majd végül Spanyolország létrejöjjön,
és akkor azzal a küldetésfával is megyek, hogy mondjuk akkor itt ő miattuk háborúzgatok, ők örülnek, stb. Tehát, hogy amúgy több lépcsőfokban is lehet így játszani a játékot. Jó, a horvátoknak lényegében egy ilyen alapvető ö, küldetésfája van, szóval őt így kell nézni. Jó, akkor vannak itt törvénykezések, az Ausztria-Magyar Birodalomnak a létrehozása is benne van a játékban. Ez talán mi a legutóbbi játékomnál nem most volt, vagy 2 éve, akkor talán az még nem volt benne, de azt akár még ezt is lehet hozni, és különböző érdekes törvények, és ahogy a reformkorral és a reformokkal, meg mindennel haladunk, jönnek majd új törvények is, lehet majd szépen variálni itt a dolgokat. Jó, stabilitás és stabilitási dolgok. De még mielőtt a stabilitásra áttérek, hol volt diplomácia, nem itt a governmentben, igen. Jó, tehát a kultúrák elfogadása, a merő egyszerűséggel kiveszed, van elég pontod, beteszed. Ennyi. Jó, tehát itt nem, nincs túl gondolva a dolog. Kacsa, szervusz, szia! Europa Universalis 4 játékkal játszunk, ez az új game és új kampány, itt a Vaja Games csatornán, ezt szavazta meg a közösség, ez volt a... igen, tehát hogy ezt szavazták meg, szóval ezzel játszunk. Na, stabilitás és stb. War Exclusion, ugye háborús kimerültség, érdemes rá odafigyelni, itt láthatjátok. Lázadások, leendőbeli lázadások, merre, hol ketyegnek, miért ketyegnek, kijelöli még térképileg is, hogy hol fognak valószínűleg lázadni, stb. Itt több dolgot is lehet csinálni, akár mi az már, elfogadhatod a követeléseiket, vagy boostolhatod a stabilitásodat is, ugye azt majd lehet, akár innen is, vagy levered az egészet, akár azt mondod, hogy fellázadod őket, azt hiszem 70 vagy 80%-os lázadási szintnél lehet ezt az opciót használni. Jó, az overextension, tehát a túlterjeszkedés az, hogy kormányzatilag elbírjátok-e magát az országot és az országnak a területeit, hogy be tudjátok rendesen integrálni az adott hódításokat és társait. Randambriár, szervusz, szia, üdvözöllek tégedet is itt. Meg kéne menteni Rómát a töröktől, megmentjük majd. Rajta leszünk, hogy megmentjük. Jó, és akkor itt van a government capacitytek, itt írja, hogy igazából mennyi tartományt tudtok jelenleg kezelni, és itt írja majd menedzsbe, hogy be kell integrálni ugye a tartományokat. Jó, vallásról túl sokat nem fogok most itt beszélni nektek, itt majd, hogyha megjelenik majd ugye a reformációkora ugye jön a protestáns, a református vallás, valószínűleg az angoloknál majd proccolni fog az anglikán egyház is, tehát lehet majd itt változtatni a vallást, itt lehet a hittérítéseket, írja is, hogy mennyibe kerül havonta, mennyi időn belül téríti meg, tehát ennyi. Igazából, szóval itt láthatjátok magát a vallásnak az összetételét jelenleg az országban. Hadsereg. Itt lehet majd az újabb katonai technológiákat majd szépen használni, tehát lényegében itt átkattintjátok, akkor az újabbat fogjátok használni. Leírja, hogy milyen fegyelem van, alapstatisztikákat. Már most kiszáradt a szám. Na szóval, tehát alapstatisztikákat ír le, mennyit tudsz Land Force Limited, mennyit tudsz alapvetően büntetés nélkül hadsereget fenntartani, milyen morállal, stb. Rendelkezel. Itt lehet felvenni akár, itt is fel lehet venni akár tábornokokat, tengerész, mi az már, a hajótábornokokat is, admirálisokat, na csak eszembe jutott a neve. Szóval lényegében ennyi, és itt lehet kikapcsolni, bekapcsolni, automatizálni az erődöknek a rendszerét, vagy az erődöket akár így egyesével is tudjátok navigálni, hogy bekattingatjátok. Ennyi. Amúgy tartományokból, ha már itt tartunk, itt van a szlovák tartomány, ehhez tartozik minden, itt duplán kell integrálni, akkor kapsz meg igazából minden, de majd láthatjátok, hogy hódítunk, hogy majd mit fogok csinálni. Jó, építkezés a tartományokon belül. Itt van jelenleg a játék elején. Nincsen. Szétfogom Tronkotról, mindenféleképpen szétfogom. Jó, tehát jelenleg nagyon más építeni nem tudunk, erődöket tudnánk építeni, ugye a játék kezdeti elején vagyunk. Jó, mit nem mutattam? Még subjectek. Igen, subjectekből érdekes dolgokat lehet csinálni, akár kivonhatnánk a pénzüket, ugye ezáltal a libertyjük az fölmegy, megrontjuk
kapcsolatukat itt be lehet állítani, hogy support, agresszív, passzív, defenzív, vagy style, vagyis menjen és erődöket támadjon, tehát ezt is meg lehet mondani. Én a supportívet szeretem, tehát hogyha jön utánam és akkor tök jó. Lehet engedélyezni ugye a lojalistáknak a támogatását, ezzel ugye a libertét 20%-kal csökkentjük, viszont pénzbe kerül ezeknek a támogatása. Ez a Victoria 3-ban is ez a rezsim, support rezsimnek a lényegében az Európa 4-es változata. Napóleon F, szervusz, szia! A Bizánc az nehéz. Bizánc az nehéz, az bizony nehéz, és az tényleg elég kemény. Szóval ott ha az első török támadás nem élet túlkezdheted előről. Rengeteg hajó kell, hogy megfogd itt ezt a szorost, hogy blokkád alá ne tudjanak átjönni. Ha jól emlékszem, Bizánccal tippként az osztrákokat, Velencét és hogyha lehet a spanyolokat szokták ajánlani, mi az már szövetségesnek, hogyha lehet, mert ugye nekik van lényegében a legnagyobb hajóflottájuk, azzal ide lehet őket csábítani, és akkor talán az első kezdeti fázis túlélni. Ez egy taktika, természetesen lehet 600 másik féleképpen is csinálni. Jó, oké, subjectek itt vannak, tök jó, fókuszt itt mindenkinek egyszerre is be lehet állítani, akár kell egyesével kattingatni. Tök jó dolog. Jó, és akkor itt vannak az íztek, akikkel igazából rengeteget fogunk beszélgetni. Mi az már? A klérus, a nemesség és a polgárság, vagy kereskedők, vagy nevezzük, ahogy szeretnénk. Őnekik lehet ilyen privilégiumokat adni, látjátok, hogy mindegyikből 6 lehet. Én nagy általánosságban nem szoktam foglalkozni azzal, hogy mi van itt tehát a játék kezdetén, hogy itt milyen a földi elosztás. Természetesen az abszolutizmushoz, majd a tényleges abszolút monarchiához az kell majd, hogy legalább 50% fölött legyen az állami, tehát a királyi kontroll földbirtok, de jelenleg most nekünk nem feltétlenül erre van szükség. És akkor itt van, hogy milyenféle fajta érdekes dolgokat lehet adni, lehet itt aztán diplomáciai reputation-től kezdve mindenféle érdekes dolgot szerezni. Én amit javaslok mindenkinek a játék kezdetén, ne fukarkodjatok vele, mivel pontokból, a manapontokból megy a játék, én mind a 3 helyre beszoktam vállalni, hogy én elbukom a földbirtokomat, itt megkapom a mínuszt rá, megkapunk rá, hogy a koronaföld az kevés, tehát taxmódosítót kapunk, meg mindenféle érdekes dolgot, de én mind a 3-nak ezzel szoktam kezdeni, hogy nekem több pontom legyen. Mert ugye pontból élünk, a játék alapmechanikája, ugye a mana rendszer, pontból élünk, minél több pontot tudtok havonta kicsikarni, annál több mindent tudtok kezdeni. Jó, a klérusnak én, amit még nagyon szeretek megadni, és ez csak az én, ez a diplomáciai reputation és az egyező vallással való kapcsolatok javulása, én ezt biztos, hogy megadom neki, nagyon jó dolog. Jó, jelenleg misszionális dolgokat nem szeretnék csinálni, tehát azzal nem foglalkozok, ezt igazából nem is értem, hogy mit adna, miért nem adna, szóval ezt jó, lehetne őket jobban. Ja, ez szerintem mi az már? A nem elfogadott vallásoknak az üldözése, és akkor hú de jó, jobban szeretnek, tök jó. Na tehát, azért mondom, hogy itt mindenféle érdekes dolog van, és ugye a government capacity-t is lehet növelni 100-szal. Tehát, és ugye ez 100, tehát itt 3-szor lehet megcsinálni, ha jól emlékszem, mert így van, tehát akkor az 300, tehát 400 helyett mindjárt 700-al indulhat, fölösleges, nem kell nekünk jelenleg, mert nincs rá szükség. Na nézzük át, hogy mit lehetne akkor a nomadinak adni, tehát a nemességnek igazából. Manpower módosítónk az nem lenne egy rossz dolog. Strong Dadit, és ezt miért nem lehet? Ja, mert nincs 2 vazálom. Ezt amúgy szeretem, megmondom őszintén, ez is diplomáciai relation-t ad plusz 2-t, ez egy tök jó dolog. Tök jó dolog. Jó, hát igazából ő nekik nem, és akkor lássuk itt a többieket. Presztist adna, de csökkenne a tax, azt nem szeretjük, ha csökken a tax. Jó, mondom aztán közben itt van egy mínusz. Mennyi? 15%. Trade effektek. A nem elfogadott vallásoknak a tolerálása. De a klérusnak csökkenne akkor itt a dolga. Mindegy, nem foglalkozunk vele. És van egy olyan, hogy pénz. Elvileg lehet fölvenni tőlük pénzt, csak mindig elfelejtem, hogy hol van. Itt van.
Itt van. Jó, ezt érdemes majd használni, mert jobb kamatozású, tehát jobb feltétellel adja az adó, mi az már? Kölcsönöket. Na, kölcsönöket, mint hogyha csak simán felvennék kölcsönt az economy fülön belül. Ha kell, akkor forradalmat, mondá egy bölcsember. Úgy, akár még az is lett. Jó, nagyjából elmondtam, hogy mizu van. Itt ugye itt visszavehetnék ugye földbirtokokat, de én most azt mondom, hogy összehívom az országgyűlést, azt 5 évente lehet, az mindig ad tök jó bónuszokat. Pápával növeljük a kapcsolatunkat, tök jó, nagyon jó. Na, ez mi? Szerbiára kapnék követelést. És szerbekkel mizu van? 1449-ig törökökkel békéje van. Nem butaság. De várjál, mit kapnék rá? Igen, claim a szerb areára. Aha, erre. Ja igen, mert ugye Nándorfehérvár az enyém, és akkor ugye erre kapnék claimet. Aha. Nagyon jó. Nem tehetném egy... akartam lekattintani. Na mindegy, nem baj. Nem baj. Na ez van. Nem baj, lekattintottuk. Nagyon szépen köszönöm a lájkokat. Tronkotró, nagyon-nagyon szépen köszönöm még mindig a GG-ket. Nagyon rendes tőled. Nagyon szépen köszönöm. No, oké. Riválisok. Na, kik rivalizálnak velünk? Természetesen a lengyelek rivalizálnak velünk, rettentően örülök ennek. Mindegy, törököket biztos, hogy rivalizálunk. Na lássuk. Az osztrákok kivel vannak, hogy vannak? Bohémok és Velence. Bohémok és Velence. Kivel rivalizáljak? Nem akarok a lengyelekkel rivalizálni, a lengyelek a szövetségbe kell lennének nekem. Jó, litvánokkal, lengyelekkel. Jó, akkor Bohémiával fogok, az biztos. Úgy. Bohémiával, hát ha a lengyelek lekattannak rólam. És akkor mondjuk Velencével. Jó, ez így egyelőre jó lesz. Az biztos, hogy jó lenne, hogyha valami jó szövetségesem lenne, és hát igazából... Hogy várjunk, hogy van? Hogy van? Hát már pedig az osztrákokkal jóba lenni. Na jó, mindegy, osztrákokkal kötünk egy szövetséget, biztos, ami biztos. A lengyelekkel elkezdjük növelni a kapcsolatot. Az biztos. És akivel még lehetne... Wittelsbachok. Hát nem is tudom, Dánia. Kasztília se éppen gyenge. Kasztíliában mi van? Franciákkal. Franciák, osztrákokkal. Bourbonok. Máté! Szerbusz, szia! Kérlek szépen, ne írkáljál már nekem ide ilyet. Nem Máté, nem neked szólt, hanem fölötted lévőnek. Úgy. Na. Visszatértem közben. Martel, szervusz, szia! Ja, sziasztok, újonnan jövők is. Köszöntelek titeket itt a Maja Games csatornán. Még meg sem mozdult a játék, de rengeteg mindent elmondtam már róla. Plusz-minusszal lehet természetesen az időt is állítani, a numerikuson akár.
És amúgy ajánlom figyelmetekbe a Discord szerveremet és a YouTube csatornámat is. Nagyon szépen köszönöm a követéseket, aki még nem tette meg, az legyen kedves, kövessen be, hogyha tetszik, amit lát, szereti az ilyen játékokat, vagy csak egyszerűen tetszik neki a bár hangom. Discordon várlak titeket, akár a frissebb infók miatt, játszópajtik miatt. YouTube-on természetesen minden visszanézhető majd, minden élő adás. 3 sorozatom van már kint a Victoria 3-ban is. Azt érdemes akár még követnetek, ha érdekel az a játék is. Nagyon-nagyon szépen köszönöm. Mióta játszok? Magával az Europa Universalis 4-jel, vagy csak hogy ma mikor kezdtem, mert olyan 45 perce megy az élő adás, tehát hogy mire irányul a kérdés, Napóleon? EU4-jel mióta játszom? Hát most az elmúlt 2 évben nagyjából nem játszottam, hogy őszinte legyek. Szervusz Zsolt, Tóth Zsolt, szia! Őt vitt a Maja Games-nél. Az elmúlt 2 évben nem játszottam úgy kifejezetten a játékkal, a Andrással, Marcival, Levsoddal is játszottam, ha jól emlékszem, most az utóbbi időben multisztunk egy keveset, akkor úgy egy kicsikét úgy visszaszoktam ugye a játékra, de most már úgy ténylegesen 2 éve nem játszottam a játékkal, szóval úgy az utóbbi időben nem sikerült. No, lássuk akkor, hogy mi lesz. Jó, ővelük javítom a kapcsolatot, és vagy a franciák kellenének nekem, vagy a burgondok, valaki kellene még. Valaki kellene még nekem. Az igazság, hogy a lengyelek mindenféleképpen kellenének. Hát én amondó vagyok, hogy Kasztíliával azért rápörgök a dologra. Szilágyi meg Csomós, szervusz, szia! Most kezdjük a játékot. Igazából. Most kezdjük. Ez az első adása az Europa Universalis 4-ből. 45 perccel beszélek nagyjából sok mindenről, de még a játék meg sem mozdult. Jó, alapvető dolgokat elindítjuk. Itt láthatjátok, hogy merre, hol van utódlási probléma. Jó, oké. Na jó van, akkor hölgyek, urak, akkor vágjunk be szerintem. Játszunk is egy kicsikét még mielőtt elmegyek születre, mert most már el kell, hogy induljon a dolog. Jó. Igen, Szerbia ellen van egy conquestem, nagyon jó. Jó, Hunyó uramat azt oda betesszük, és akkor az alapjátékban nem lehet kiképezni. Tehát a profession dolog nincs benne. Jó, mert nem látom rá az opciót. Oké, akkor az nincs benne ezek szerint. Igen, már annak itt kéne, hogy fölül legyen ennek egy csíknak. Jó, hát igen, a DLC-nek a hiánya. Sajnos. Jó, osztrákokkal kicsit szorosabbra fűzzük a dolgokat. Javítjuk a kapcsolatot. Ki legyen a harmadik, akivel javítjuk a kapcsolatot? Mondjuk a dánok. A dánok tetszenek nekem. Mert miért nem? Jó. Megvan egy automentésünk is. És most igazából várjuk, hogy hogyan fog proccolni. Az igen, hölgyek, urak, elindult a játék, és Hunyadi meghalt. Új Games, szervusz Ryan, szervusz, szia! Üdv itt a Maja Games-nél. Igen, megszavazta ugye a Discordon a közösség, aki szavazott szorosan, de meg lett szavazva, hogy az EU4 legyen. És elindult a játék, és Hunyadi meghalt. Na, ez egy érdekes dolog lesz, így a játékban, mert hogy fog-e proccolni mondjuk Mátyát? Az egy másik kérdéskör. Jó, hát én elfogadom a királyi házasságot, mert miért ne fogadnám el, mert amúgy sem tudok nagyon mit kezdeni a dologgal. Ja. Jó, a terveket igazából nem tudom megtámadni, de meg tudom. Biztos meg tudom. Nem, mert régenség vagyok, és ugye nincs teljes vezetésem. Hát így érdekes lesz. Ugye legjobb, de tényleg. A játék ennél izgalmasabbá nem is tehetné, hogy Hunyadit úgy kezdésből kiveszi nekem úgy
ugye az egészből. Na, jön az olasz, az észak-olaszi dolog ugye a birodalmon belül, hogy megtartsák ugye a Holy Roman Empire-be a birodalmat, vagy az északi tartományokat. Milán lehetett volna még, mert itt töreg még a Visconti. Ó, hölgyek, urak! Na jó, hát akkor sok mindent nem fogunk csinálni. Egyelőre. Hanem gyűjtjük a pontokat. Van pénzem, akkor lássuk csak. Mennyi a pénzem? +3. +3, te egybe kerülsz, akkor egy diploreppel az úgy nagyon jó. Akkor te is egybe kerülsz mondjuk Land Penitence módosító, az jó. 10%-kal olcsóbb. És akkor infláció csökkentés, jó, az is legyen. Na és akkor mindjárt 5-5-5-be vagyunk, és még mindig így is pluszba vagyunk. Hála az égnek. Azt még lehet csinálni, hogy magát a hadseregnek a fenntartását lejjebb vesszük, mert miért ne, szóval lejjebb vesszük, mert miért ne. Szervusz Dezső, szia! Üdv újra itt. Hát 10 óra 10 perckor nagyjából akkor kezdtem. Most 50 percnél tartunk. Igen, olyan 10 óra 10-kor még itt finom hangoltam egy kicsit, meg ilyesmi. Még nem volt minden beállítás meg. És kezdésből Hunyadi meghalt. Igen, a régens kormányzás, mikor a legitim uralkodó, vagy örökös még kisgyermek, és ezért ugye maga a megbízott kormány uralkodik, addig helyette még betölti mi az már a felnőtt kort, hogy átvegye ugye az uralkodásnak a szerepét. Kocsák Barbara, nagyon szépen köszönöm az ajándékot, szia! Üdv itt a Maja Games-nél. Nagyon köszönöm az ajándékot. Igen, és kezdésből Hunyadi mindjárt meg is murdett, tehát hogy Hunyadi Mátyásunk lesz-e, az egy érdekes kérdés. A tofut is nagyon szépen köszönöm. Ó, és a szerbek meg csinálják rám a claimet. Igazából nagyon szívesen megtámadnám a szerbeket, csak éppen nem tudom. Na jó, hát akkor egyelőre lehet, hogy itt nézegetjük egymást. Bohémia is claimel. Lengyelek is claimelnek. És Opol is claimel. Figyelj, lengyelek! Na, Surrender of Maine esemény, indul a 100 éves háború, és a Napoleoni Succession is Aragóniába. Litvánia meg Great Power. Itt vannak a jagellók. Igen, még a lengyelek még nem döntöttek. Jó, indul a 100 éves háború Anglia és Franciaország között. A nápolyi Successionben meg szerintem... Aha, szétestek, és külön Trastamara, a spanyol uralkodói ház most így 3 részre szakadt lényegébe. Jó, oké. Horvátország az enyém, Srajon. Personál unióba vagyunk. Horvátország az enyém, azzal nincs gond. Üdv az újonnan jövőknek is, sziasztok! Jó, gyűjtjük szépen a pontokat, és majd szépen fejleszgetjük is a dolgokat. Van nekem aranyam amúgy? Lehet, hogy még néhány dolgot be kéne rakni, nem? Development, trade goods. Ezt mondjuk. És ezt így nem lehet ide berakni? Ja nem, ezt így kell. A trade goods-ot azt mutam el. Most mi van? Ott. Úgy azt. Hogy de lenne aranyam? Ott van Nyitrába. Van Nyitrába aranyam. Na, akkor azt mindjárt elkezdjük boostolni egy kicsit. Jó, itt tudjátok variálni igazából a térkép módot. Mi kellhet még? Az Institution-t szeretem még látni, ha jól emlékszem. Imperial. Úgyhogy hogy terjed itt a reneszánsz és a többi dolog. Itt van. Ugye jelenleg még ugye nem proccolt az új. Jó, oké. D8 nem egy. Szerbusz, szia. Itt van az én új moderátorom is. Szia. Örülök, hogy itt vagy. Happy Dreams Magyarországból. Porosz? Nem, Poroszból Magyarország.
De még akár értem a célzást amúgy értem a célzást, ki tudja, még akár az is lehet, de a játék kezdete az most hát nem úgy van. Ó, Barbara, nagyon-nagyon szépen köszönöm az ajándékokat, nagyon rendes tőled. Tényleg, nagyon-nagyon szépen köszönöm, örülök, hogy itt van. Itt vagy. Mire irányul a kérdés, Happy Dreams? Nem látom ezt Magyarországból, polasz. Nem csináljuk. Hajrá, franciák! Hát ki tudja, majd meglátjuk. Egyelőre most csak úgy nézelődünk, szóval. Köszönöm szépen, Barbie, köszönöm. Most egyelőre nézelődünk, mert várjuk, hogy legyen egy uralkodónk. Most szóval csak így pörgetjük a játékot, hogy röpke 2 év már eltelt. Magyarokból csináltam római birodalmat. Na, ahhoz viszont gratulálok. Az is egy vagány dolog. Gratulálok hozzá. Sziasztok, újonnal jövök, üdv itt a Maja Games csatornán. Üdvözlök mindenkit. Na, lássuk csak, a Podebradok léptek hatalomra a cseheknél, de úgy itt a cseheknél a huszita időszakban azért itt változni fognak elég rendesen az uralkodók elvileg. Na, közben veletek mizu van. Franciákkal háborúztok. Ó, hogy egyenek meg titeket. És itt nem lehet beállítani. Ja, mert nem lehet befolyásolni se. Jó, oké, jó. Hát jó, hát az alapjátéknak ez az átka. Jó, dánok, veletek mizu. Mondom, hogy királyi házasság, mondjuk nem is kivel házasodnunk, de őben miért ne? Nem. Hát akkor mindegy. Nem, magyarokkal vagyok. Peterson 720, szervusz, szia. Zozika 8, nagyon szépen köszönöm a rózsákat, nagyon vagány tőled, nagyon-nagyon szépen köszönöm. Bocsássatok meg, csak így tudom megállítani, hogy ránézzek a chatre, hogy lemaradtam-e valamiből. Zozika, nagyon szépen köszönöm, nagyon vagány vagy. Lemaradtam-e valamiről, de elvileg nem. Francia, spanyol, angol, pió, többi mellett az utolsó 100 évben ráment a diplórepre. Igen, hát azt úgy érdemes már, igen. Igen. Én nekem egyszer egy privát végigjátszásomba röpke 4 évvel ezelőtt sikerült nekem Kasztíliával római birodalmat alapítani. És akkoriban még ugye Victoria 2 volt, azt a mentést próbáltam átvinni Victoria 2-be, hát több-kevesebb sikerre. Ezt így ilyen privátba így játszadoztam. Még annó. Nagyon szépen köszönöm az ajándékokat, köszönöm, hogy itt vagytok, köszönöm, hogy érdeklődést mutattok a dolog iránt. És minden újonnan érkezőnek mondom, hogy ha szeretitek a stratégiai játékokat, szeretitek a paradox játékokat, akár csak az EU4-et, vagy csak támogattátok egy kezdő tartalomgyártót, kérlek kövessetek be, iratkozzatok fel a YouTube csatornámra is. YouTube-on minden visszatekinthető természetesen. Nagyon-nagyon szépen. Köszönöm, és várlak titeket a Discordomra is, ahol a csatornára frissebb híreket, vagy játszópajtásra is lehettek akár. Nagyon-nagyon szépen köszönöm. Na, közben Moldávia... Mi lett itt? A lengyeleket választotta. Igen, mert el kellett volna kezdenem velük javítani a kapcsolatot, hát ha engem választanak. Nagyon durván beletek szorulva. Nagyon-nagyon durván beleszek ide szorulva, és megjött a lengyel-litván unió. Így van, mostantól kezdve lehet most már támogatni a saját dinasztiánkat elvileg. Gyakorlatilag meg nem lehet? Hogy most ez hogy van? A játékmechanika nem így van? Amúgy igen, 40-en vagyunk, igen, ennyien még nem is voltunk. Jó, hogy szólsz nekem, Dezső. Tényleg, nagyon örülök, hogy itt vagytok. Sziasztok. Volt olyan MP gameplay, ahol a franciákkal kiépítettem a Maginot vonalat egész Németország területére, mondja Happy Dreams. Na, az igen. Túl későn. That's super. Zozika, a CK3 az most az EU4 után fog jönni. Tehát most úgy van, hogy pont a CK3 és az EU4 között lehetett ugye szavazni a Discordon, és ugye szorosan, de az EU4 nyert. Ha megvan ez a kampány, akkor utána
utána játszunk majd valószínűleg a CK3-mal, és a Victoria 3-hoz meg szerintem szeptember végén fogok visszatérni, és igen nagy valószínűséggel Dél-Olaszországgal fogok majd abba játszani. Az a tervem. Mert ugye augusztus közepére be van ígérve a Victoria 3-ra is az 1.14-es frissítés, és már nem akarta a Victoria 3-ba egy újat indítani. Ha Mátyás nem halt volna meg, akkor elfoglalta volna Bécset, kérdezi Máté. Valószínűleg. Hát igazából, ha úgy nézzük, ugye történelmileg Mátyás a keleti cseh területekkel, amiről hogy is van? A Kingdom Come Deliverance játék is szól amúgy, ha jól emlékszem. Mert ott ugye a magyarok törnek be Csehországba, ugye ott a cseheknél játszunk, ugye az egy ilyen, mi az már, FPS játék, nem tudom, aki ismeri, az majd csekkolja, már amúgy az is nagyon jó, ilyen Mount & Blade és társai kategória, de nagyon jó. Ugye ő meg is szavaztatja magát amúgy német-római császárnak, mert ugye úgy gondolta Mátyás, hogy kell ugye a haderő innen, hogy a törököket ki tudja verni a Balkánról. Ugye az volt az alapcél, de ugye aztán végül nem sikerült neki. És nem volt deficit ráadásul Happy Dreams. Na, hát annak aztán meg kifejezetten örülök. Most jelenleg az elkövetkezendő Conquest-tel a lengyelek már támadnak is, mennek a Vasalföld felé, roppantul örülök. Lássuk csak, most jelenleg még szerintem egy 10 percet vagyok, aztán elmegyek szünetre, amúgy nagyjából délután 4-ig lesz stream. Kisebb-nagyobb megszakításokkal, ahogy megszokhattátok tőlem, ebédidőkor azért én is elmegyek kajálni, szóval nagyjából így. Hát kéne minden, hogy ne kéne? Kingdom Come Deliverance? Az a baj, nem jó teljesen azért, de Kingdom Come, beírod, hogy Kingdom Come, ki fogja dobni. Kim van a második rész, azt hiszem már egy fél éve. Én az első résszel játszottam, brutál jó játék, az is ajánlom figyelmetekbe amúgy. Mazovia és Litvánia is jönni akar, de én nem engedek át sem. Majd ha a lengyelek akarnak jönni, akkor őket átengedem. Na, valami szövetség, vagy bármi? Nem. Nem, passz. És a lengyeleknél én meg nem tudok. Ja, te várjatok már. Ó, te jó ég. Ezt a játékmechanikát elfelejtettem. Mert ugye ez úgy szokott lenni DLC-knél. Új, de nagy bajba leszek, te jó ég. Beszorulok a lengyelekhez. Mert ugye ez úgy szokott lenni, hogy van náluk de valamelyik DLC-be hozták be. Segítsetek ki, hogy ugye lehet szavaztatni, mert ugye választási monarchiát vagy mit vezetnek be, ugye, amit a 16. századig törnek meg a lengyelek, hogy végül valamelyik jagelló uralkodó megmaradjon ténylegesen trónon, de itt a játék most nem engedi. Ebből baj lesz. Igen, az Luxemburgnak az igen. Hogy lehet játszani? Shadow. Szerbusz, szia. Mire irányul a kérdésed? Firenzével van olyan mechanika, hogy az Aristro Pluto is, de már ide ezt is ki lehet venni. Na, az érdekes. Napóleon, te még élsz? igen, itt van Napóleon. Ami ugyanilyen, csak az egész világ benne van. Ja, hogy letölteni? Steam, Shadow. Én mindig a Steam-et mondom. Steam-en fönn van, biztosan fönn van. Persze vannak alternatívák, de azt meg kell keresnetek a neten. Jó, hát akkor egyelőre most nézegetjük úgy magunkat, és nézegetjük a világot, hogy mi történik. Az biztos, hogy a lengyelek brutális hódításba kezdtek. Én meg itt nem tudok. Így sem tudok, legalább valaki. Akárki. Na jó, mi az első küldim? Az old. Legyek szövetségbe a lengyelekkel. Jó, oké, köszi. Úgy rivalizálnak velem, mint akinek kötelező. Na, adok military access-t. Az se. Mert rivalizálnak velem, az a baj. Na és August Jagelló az. Na és a Great Bullon.
Azt a mindenségit. Na jó, akkor Nyitrát egy kicsit elkezdjük tuningolni. Na. Vegyünk egy kicsit több aranyat. Úgy. Úgyni. Mert az nekünk nagyon jól jön. Mit akar Kastília? Ja, azért, mert háborúzik. Ám legyen, tessék. Megadom a lehetőséget. Esetleg egy szövetség Kastília? Nem. Na, és a rózsák háborúja is elindul Angliába. Charles, első Charles. A James dinasztia, vagy nem, első James a Charles dinasztiából? Na jó, mindegy, értitek. Lancasterben elindul a lázadás. Nem. Nem csináltam, ha jól emlékszem. A 30 évre. De nem, teljesen más. Ugye DLC nélküli a játék, tehát csak az alapjáték megy. Nem, meg conquestelni kellene Moldáviát. Aha. Aha. Nem, nincs. Nem, el kéne foglalni. Nem az van rá. Ugye DLC nélküli. Majd fogom, Patrik. Csak még egyelőre annak le kell ketyegnie, mert hogyha megnézitek, integrálni itt 1459-be kezdhetem el. Tehát ugye, hogyha megszereztek valakit, és be akarjátok integrálni, mondjuk egy Perszánuniával, akkor 50 évig fenn kell tartanod a jó kapcsolatot, és akkor utána elkezdheted szépen beintegrálni magát az adott országot. A horvátokkal is lehet, hogy egy kicsit javítanom kéne a kapcsolatot. Jó. Dánokkal nem tudok kötni semmit, nem. Jó, akkor a horvátokhoz az biztos, hogy kiküldöm, hogy föltoljuk a kapcsolatot. A lengyelekkel tartjuk, és akkor utána... Osztrákok? Hát akkor osztrákoknak javítsuk a kapcsolatot. Jelenleg nem tudok háborúzni, és semmit nem tudok csinálni, mert nincs uralkodóm, aki vezesse az országot. És arra várok, hogy történjen valami. Azért mondom, hogy a játék az pont úgy kezdett nekem, hogy teljes mértékben keresztbe vágta azt, hogy bár a legelején tudjunk valami érdekes dolgot csinálni. 10 presztis veszítsünk 10 presztist. Meg hol van a stabilitás? Itt van. Boostoljuk egy kicsit fel a stabilitásunkat is. És akkor, ide jó kis pénzünk van. Jó, mondjuk a hadsereget nem tartjuk fenn maximumon. Azért azt tegyük hozzá. Hú, nem tudom én ezt valahogy orvosolni. Noble election. Hát nem prottoltathatna már nekem egy uralkodót, valakit, bármit. Vagy akkor lázadjon már föl valaki. Tényleg, valami történjen már. Szerb szeparatisták, tök jó, kieviek. Tök jó. Még senki se akar lázadni. Így van, Napóleon nagyon jól mondja. Szerbusz Máté. Közben nézem. Hát majd Eventel. Igen. Hogy ő tessék? Én nem bánom, hogyha Habsburg. Megmondom őszintén. Én ebből a szempontból nem bánom, de új királyom lett. Második Mátyás von Habsburg. 4-3-0-ás statisztikával végre valahára van egy uralkodom. Na, az nagyon jó. Na, akkor viszont... de nem akarnak velem házasságot kötni. Wittelsbachok? Ti szeretnétek? Ti sem szeretnétek? Miért nem szeretnétek? Amúgy van itt egy nagyon jó menü még. És az ez a menü. És akkor itt lehet építkezni, meg kórolni, meg minden érdekes dolgot csinálni. Ha jól emlékeztem, diplomácia is van benne. De nem, akkor az itt nincsen. Osztrákék.
Osztrákékkal már megvan. Jó. Na, ez így egy érdekes sztori lesz. Ez így egy érdekes sztori lesz. Matek átlagod. Szerbusz, szia! Üdvözöllek tégedet is. Van egy nagyon jó mod. Ha van Fordja, akkor az érdekel engem. Figyelj, más nem dobd át nekem privátba. Írd kérlek, hogy hol találom meg, lehet, hogy majd rácsekkolok. Na, hölgyek, urak! Tartok egy kis szünetet, úgy döntöttem, ezt megünneplem azzal, hogy II. Mátyás a Habsburg dinasztiából trónra került 1448. novemberében a Magyar Királyság élére, szóval ezt meg is ünneplem, meg amúgy is kezd hosszú lenni a rész. Én nagyon-nagyon szépen köszönöm, hogy most is itt voltatok, körülbelül egy 10-15 perc múlva jövök és indítom a második részt, tehát ez mindig úgy működik, az újaknak szól, hogy leállítom a streamet, úgymond szüneten vagyok, aztán újraindítani fogom. Nem mennek ki az értesítések általában, TikTok hiba, vagy én nem tudom, fogalmam nincsen. Kérlek, figyeljétek, amikor jelzi, hogy live-ba vagyok, vagy ott van fölöttem a kis piros fejecske. Várlak vissza titeket a második részre is, szusszanjatok ti is egyet, és nagyon szépen köszönöm az ajándékokat, a lájkokat, az, hogy itt vagytok tényleg, és hogy érdeklődtök a dolog iránt. Várnak vissza titeket akkor, addig is legyetek jók, hisz tudjátok, Maja Games, mondj igent egy kis kikapcsolódásra. Na, sziasztok!